Saját darabok után az április úgy tűnik a vendégjátékok hónapja lesz a Szegedi Nemzeti Színházban. Többféle vendégjátékunk is lesz, mert hogy bemutatónk már csak egy az évad végén, azért mégis először a bemutatóról szólok. Füst Milán Boldogtalanok című darabját rendezi Harsányi Zsolt, aki egy vendégrendező, sőt először rendez Szegeden, egyébként pedig a Marosvásárhelyi Színház rendezője és a Marosvásárhelyi Színművészeti Egyetem tanára. Ez a bemutatónk zárja az évadot, és hogy azért legyenek újdonságok a továbbra is műsoron levő darabjaink mellett, ezért van a sok vendégjáték. Ráadásul a vendégjátékok kiválasztásában mindig szempont, hogy valóban bővítse a kínálatot, még műfaji szempontból is. Tehát így került az eddigi vendégjátékok közé rockkoncert is, vagy jazzkoncert is, vagy táncprodukciók. Most is tulajdonképpen többféle műfajú a vendégelőadásoknak a köre. A Szeged Tánc Együttes kínál például egy programot, amelyben vendége is van, az Állami Népi Együttes. Lesz egy operett est, igaz, ez már a május hónapban az évad vége felé. Lesz egy Molnár Ferenc vígjáték, amely a Turai Ida Színház vendégjáték, a sok népszerű művésszel, Piros Ildikóval, Pásztor Erzsével, Mikó Istvánnal, Nemcsák Károllyal, a rendező Huszti Péter. Lesz még egy különleges vendégjáték, ami főleg ahhoz képest érdekes, hogy általában a színházak járnak a környező településekre, úgynevezett tájelőadásokra. Most egy környező kisebb városból, Mórahalomról érkezik egy vendégelőadás, mégpedig az Énekes Madár a Mórahalmi Színtársulat előadásában. Arra számítunk, hogy ez az elkötelezett és igen tehetséges társulat a kőszínházi, nagyszínházi, profi színházi körülmények között is érdekeset produkál. Ők hogy kerültek a képbe, hiszen nem jellemző, hogy egy profi színház amatőr társulatokkal kooperál? Azt hiszem, hogy feladatunk ez is, hiszen ez az egyetlen igazi színházi játszóhely a városban, tehát be kell fogadnunk a létrejövő értékes produkciókat. Ők megkerestek bennünket, mi informálódtunk egy kicsit az előadásról, és úgy ítéltük meg, hogy érdemes ezt itt is bemutatni. Picit térjünk vissza a Boldogtalanokra. Ez az évad nagyon-nagyon bátor évad a Szegedi Nemzeti Színházban, és ez a darab sem egy könnyű darab. Nem könnyű szórakozás, ez igaz, de hiszünk abban, hogy a színház nem csak a könnyű szórakoztatásra való. Annak a hatása ugyanis csak addig tart, ameddig a néző, aki el akarja felejteni életének számos problémáját, frusztrációját, bennül az előadáson. Hogyha nem kikapcsolódni akar, hanem bekapcsolódni, akkor rátalál olyan előadásokra, olyan darabokra, amelyek segítik feldolgozni azokat a problémákat, amelyektől szabadulni szeretne, és ennek a hatása, ha feldolgozza, az sokkal tartósabb, mint a kikapcsolódás 2 órája az előadás alatt.